Bemutatok nektek egy önetetőt. Ez egy nagyon jó pofa önetető. Nagyon szeretem. Nagyon jó a szilikonanyag benne. A műanyag kiválóan passzol a formámra. Egyetlen egy hátránya van, hogy lehet, hogy többen is találkoztatok ezzel. Elrepül az órom az aljáról egy komolyabb bedobásnál. Hát ezt mutatom meg nektek, hogy hogyan lehet orvosolni. Egy egyszerű eszközzel. Íme, ez egy pontozó, egy kalapács, és már is mutatom, hogy működik a dolog. Puha fémről lévén szó, pontozóval csak óvatosan illesztünk egyet középre, megigazítjuk, nem kell nagyon megütni, nyílik. Ennek még találok egyet. Íme, ez már nem fog lerepülni. Még ami lehet esetleg finomítani, hogy a már kitágított olmot, amit a pontozóval készítettem, egy lapos fejű eszközzel, legyen ez is mondjuk pontozó, csak ez nem pontot csinál, hanem lapít, kicsit szétlapítom. Így. Na, és még passzosabb lett. Nagyszerű.